kajszi metszéséről sokáig azt tartották, hogy nem nagyon lehetőleg keveset metszünk, mert nagyon rosszat tesz a fának. A gyakorlat azonban bebizonyította, hogy igenis lehet, sőt érdemes úgy metszeni a kajszit, hogy minden évben fejlődjenek új fiatal részek, amelyekről könnyebben és szebb termést lehet szedni. A fa magassága itt hasonló, mint az őszi baracknál, ez is a szedés megkönnyítésére való, bár még a legtöbb helyen inkább közepes vagy magas törzsű kajszikat nevelnek. Nekem ez a szimpatikusabb. A nevelési alapelvek tehát ugyanazok, mint az őszi baracknál. A kajszi hajlamos széthajlani, a példa is mutatja, inkább katlankoronának nevezhetnénk, ahol 45-50 fokos a vázágaknak a kihajlása. Tavaly előttről innen indult egy hajtás, amely egészen idáig növekedett, azután itt nem metszettem vissza, nincs is sebb hely, a következő rész pedig utána idáig növekedett, szintén nem metszettem vissza, és utána ez a tavalyi rész. A visszametszetlen részek gyengén növekednek, látható is, hogy sok kis dárda vagy nyás keletkezett rajta, amelyek a kajszinak fő termőrészei. Igaz ugyan, hogy a vesszőkön, az egyéves vesszőkön is vannak virágrügyek, mint ahogy itt látható, de csak a vessző felső részén, az alsó részein nincsenek termőrügyek. Tehát a fő termőhozó zóna ezeken a 2-3 éves részeken található nyársak és dárdák. Ezért az erősen növekvő fánál már hagyjuk teljes hosszára, meg a részeket, a fölöslegeseket kidobjuk róla, és itt ismét visszametszés nélkül hagyom a vezérvesszőt. Ez talán túl lapos is, és ezért ezt az egészen lehúzódott részt kimetszem, ezt a konkurens szintén kivágom, és arra számítok, hogy az uralkodó szél miatt ez a vessző ide fog elhelyezkedni, és egy nagyjából tényleg katlan alakú koronaforma fog létrejönni.